hát ez szerint a lista szerint a 8. helyen áll Magyarország. Mi történt az elmúlt 10 évben a magyar gazdaságpolitikában? Hogyan értékelhető a konvergencia? Erről kérdeznék József. Köszönöm szépen a kérdést, szeretettel köszöntök én is mindenkit, mikrofont is bekapcsolom. És hát ebben a rövid bevezetőben, és én is próbálok nagyon rövid lenni, két dolgot szeretnék érinteni. Az egyik az, ami már elhangzott a kérdésben, hogy van-e konvergencia, és ha igen, akkor mely országokban, és egyáltalán hogyan is állunk ezzel a felzárkózás kérdéssel 10 évvel a nagy keleti bővítés után. A másik pedig az Európai Uniós attitűdök kérdése, hogyan is viszonyul a magyar társadalom, erről érintőlegesen már volt szó, inkább a pártpolitikai oldalról. Én azt arról mondanék néhány gondolatot, hogy olyan is viszonyul a magyar társadalom, illetve általában az Unió országainak társadalmai hogyan viszonyulnak az Európai Unióhoz. És a rövid bevezetőm végén megpróbálom megteremteni a kapcsolatot a két téma között, és hát amellett fogok érvelni, a két dolog az elég erősen összefügg. Tehát az Európai Unióval kapcsolatos attitűdök, illetve a konvergencia megléte vagy hiánya elég erős összefüggést mutat, illetve ennek a jelentősége mind a két irányba igen nagy. Kezdeném az attitűdök kérdésével. Egy picit tágabb perspektívából indítva, hogy aztán megérkezzünk a magyar ügyekhez. Az Európai Unió megítélése történelmi mélyponton van jelenleg, egész pontosan tavaly volt történelmi mélyponton. Ha az Euróbarométernek azt a kérdését nézzük, hogy milyen kép alakul ki önben az Európai Unióról, és ott a pozitív vagy nagyon pozitív választadók arányát nézzük, akkor 1% pont a különbség pozitív irányban tavaly óta, de ez a 31% pontos különbség, ez még mindig nagyon alacsony, tehát gyakorlatilag tavaly volt ugye a történelmi mélypont. Ez talán nem annyira meglepő, hogyha figyelembe vesszük azt, hogy milyen sűrös, történetileg legsúlyosabb válságán ment keresztül az Európai Unió az elmúlt esztendőkben. Az talán már érdekesebb, hogy nem csak a periférián süllyedt történelmi mélypontra az Európai Unió megítélése, hanem a centrumban is történelmi mélypontra süllyedt. Tehát a német mutató ugyanúgy történelmi mélyponton van, mint mondjuk a görög mutató, jól lehet a görög mutató egyébként alatta van a németnek. Ha nagyon vagy ha némileg leegyszerűsítjük a dolgot, akkor azt lehet mondani, hogy ez azért képzelhető el, mert a centrum azt gondolja, hogy túl sokat ad, a periféria meg azt gondolja, hogy túl keveset kap. Hogyan is áll ehhez képest a magyar mutató, a magyar viszonyulás az Európai Unióhoz? Amikor viszonyulásról beszélek, vagy Európai Unióhoz való attitűdről beszélek, akkor az Euróbarométernek ezt a már említett kérdését használom, mert azt gondolom, hogy ez írja le a legátfogóbban azt, hogy mit is gondolnak az emberek az euróról, tehát hogy milyen képzeteket, szó szerint lefordítva, milyen képzeteket kelt önben az Európai Unió, ugye ez az egész pontos kérdés. A magyar euroszkepticizmus azt gondolom egy nagyon komplex jelenség, egy időben változó jelenség és társadalmilag szegmentált jelenség. Nem nagyon van egyszerű válasz, hogyha azt a kérdést tesszük fel, hogy akkor most mindazok fényében, amit György és Hege elmondtak az imént, tulajdonképpen a magyar társadalom euroszkeptikus-e vagy sem. Vannak olyan adatok, amelyek azt támasztják alá, hogy euroszkeptikus, és vannak olyan adatok, amelyek azt támasztják alá, hogy nem. Kezdem az utóbbival, ahogy arra már György is utalt, a magyar társadalom kétharmada még mindig az Európai Unióban képzeli el Magyarország jövőjét, tehát e tekintetben nincs igazi elmozdulás. Ha csak ezt az adatot nézném, akkor azt is lehetne mondani, hogy tulajdonképpen nem tört át az a kormányzati szintre emelt euroszkepszis, amely az elmúlt időszakban a magyar kormány politikáját jellemezte, mert hogy a társadalom nagy többsége még mindig az Európai Uniós tagság mellett van. Ezzel szemben áll az, hogy amit már említettem, hogy nagyon sokan gondolják azt, hogy az Európai Unió
valamiféle negatív jelenség, tehát negatív képzeteket kelt sokakban az Európai Unió, és azok aránya, akikben pedig pozitív képzeteket kelt, azok aránya, ahogy említettem, szintén Magyarországon is ezekben az években történelmi mélypontra süllyedt. Tovább árnyalja a képet az, hogy az elmúlt 10 évben az európai identitás magukénak való aránya 35-ről 55%-ra nőtt. Tehát ez megint azt mutatja, hogy igazából azért a kormányzati szintre emelt euroszkepszis mellett van egy másik jelenség is, nevezetesen az, hogy egyre többen vallják magukat európainak, márhogy a szóval inkább a szellemi most, mint fizikai értelmében. És tovább bonyolítva a képet, egy tavalyi felmérés szerint a lakosság egyharmada gondolja azt, hogy az Európai Unió ellenség egész egyszerűen, és szabadságharcot kell vívni az Európai Unió ellen. Ez nyilvánvalóan a kormányzati retorikának és részben a politikának a következménye. Tehát azt gondolom, hogy egy nagyon komplex jelenséggel állunk szembe, ahol megfigyelhető az is, hogy sokan, tehát hogyha nagyon össze akarjuk foglalni, akkor az lenne a sumázat ennek, hogy a társadalomtöbbsége továbbra is az Európai Uniós tagság mellett van, de rossz véleménye van az Európai Unióról, és az Európai Unióról kialakult kép az egyre polarizáltabb. Tehát vannak, akik egyenesen szabadságharcot vívnának az Európai Unió ellen, ami nyilvánvalóan tudjuk, hogy ugye minden szempontból abszurd, még ha metaforikusan mondjuk akkor is, de ugyanakkor egyre többen vannak azok, akik az Európai Uniós identitást magukénak vallják, és hát akár azok is többen vannak egyébként, akik a föderalizmust pártolják. Tehát egy polarizáló képpel állunk szemben. Amikor az okokat nézzük, akkor ugye nyilvánvalóan vannak politikai okai ennek a típusú attitűdváltásnak, vagy ennek az attitűdcsomagnak, ami kialakult az elmúlt időszakban. Ez talán a kevésbé lényeges, és mármint ez is nagyon lényeges, és erről már ugye sok szó esett, és nyilván a vitában még sok szó esik. Én most még egy kevésbé evidens faktort említenék, az pedig a gazdaság vagy a gazdaságpolitikai tényező. Azt mutatják egyébként saját kutatásaink is, hogy Európának ebben a régiójában erősen összefügg a gazdaságról vagy a gazdaságpolitikáról alkotott kép, illetve az, hogy egy ország lakossága hogyan viszonyul az Európai Unióhoz. Ennek a jelenségnek az elmúlt 10 évben nagyjából 2 végpontja volt. Az egyik, a pozitív végpont az Lengyelországon, a gazdaságból alkotott kép tulajdonképpen mindvégig, részben egyébként meglepő módon a korábbi kormányt figyelembe véve mindvégig nagyon magas volt, és ezért az Európai Unió támogatottsága és az Európai Unióról kialakult kép is nagyon pozitív volt. És a másik végpont, a negatív végpont az éppen Magyarország, ahol a gazdaságról alkotott kép az mindvégig nagyon negatív volt, ma is eléggé negatív, és az Európai Unióról kialakított kép is igen negatív. És akkor néhány szót mondanék a konvergenciáról. Tehát egyáltalán van-e konvergencia? Ugye 2 narratívát idéznék itt. Az egyik az volt kb. 10 évvel ezelőtt, hogy hát előbb vagy utóbb ezek az országok így is felzárkóznak. Hát ha esik, ha fúj, tulajdonképpen csak idő kérdése, hogy felzárkózunk Európa nyugati feléhez. Azt gondolom, hogy ez tulajdonképpen kijelenthető empirikus alapon, hogy ez így nem jött be. Tehát ez nyilvánvaló, hogy ez nem történt meg teljes körülön semmiképpen. A másik narratíva, ami manapság hát elég divatos, hát főleg a kormány vagy a kormányhoz közel álló körökben, illetve a néhány tudományos műhely is foglalkozik ilyesmikkel, hogy tulajdonképpen nincs is konvergencia, vagy nincs is felzárkózás. Azt gondolom, hogy ez sem igaz. Azt gondolom, hogy az igazság az valahol a 2 között van. Hogyha az adatokat megnézzük, akkor azt látjuk, hogy igenis van
konvergencia, bár ez a konvergencia ez nem általános és nem minden országra terjed ki. Rögtön, hogy egy negatív példát mondjak, ott van Magyarország. Magyarország az elmúlt 10 éven nagyjából egy elvesztegetett évtized volt gazdasági szempontból. Magyarország az egyfőre GDP-t illetően mindössze 3%-ot tudott javítani, 63-ról 66%-ra nőtt az EU átlag arányában az egyfőre jutó magyar GDP, miközben például vannak olyan országok, és hát megint elsősorban Lengyelországot, de nem csak Lengyelországot, mondhatnám Szlovákiát is, illetve a balti országokat is, ahol óriási konvergencia ment végbe ez alatt az idő alatt. Talán egy elég szemléletes adat az, hogy a szlovák és a lengyel GDP több mint megduplázódott ez alatt a 10 esztendő alatt. Természetesen a konvergenciát nem csak az egyfőre jutó GDP-ben lehet nézni, még csak gazdasági szempontból sem, csak abban, mert nyilván figyelembe kell venni a béreket, ahol rosszabb, tehát még rosszabb, de legalábbis rosszabb a helyzet, mint az egyfőre jutó GDP-t illetően, de azért ott sem lehet azt mondani, hogy egyáltalán nincs konvergencia a régió egészére, mert például a balti országokban volt bérkonvergencia, nem is olyan kicsi az elmúlt időszakban, de egyébként Lengyelországban és Szlovákiában is volt bár mérsékeltebb ütemű, mint a balti országokban. Ha a foglalkoztatást nézzük, ott is elsősorban a baltiakat lehet kiemelni, ahol volt foglalkoztatás emelkedés, és hát vannak olyan országok, Magyarországot is ideértve, hogyha mondjuk a közmunka programokat nem számítjuk, ahol a foglalkoztatás az inkább stagnált. És hát vannak olyan puhább tényezők, mint életminőség, meg például az, hogy mennyire nyitott a társadalom, amely szintén indikátora lehet annak, hogy mennyire zárkózunk fel, hanem is csak gazdasági, hanem szellemi értelemben is az Európai Unió centrumához, és hát ugye sajnálattal kell ismét megjegyeznem azt, hogy mondjuk a nyitottság tekintetében Magyarországon inkább egy visszafejlődés van, nincsen egy előremutató fejlődés. És akkor végül megteremteném a kapcsolatot a két gondolatkör között, tehát miért is fontos a konvergencia szempontjából az Unióhoz való viszonyulás, illetve fordítva. Kezdjük talán azzal, hogy ha ugye az Európai Unióhoz való viszonyulás az, ahogy említettem már, javul, hogyha az javulna, mint ahogy mondjuk Magyarországon például nem javul, akkor az hát valószínűleg magával hozna olyan retorikai fordulatok elhagyását is, mint például a szabadságharc, vagy nem leszünk nyilatkozat, vagy az egyéb viszonylag értelmetlen állításoknak a kiiktatását a közbeszédből, és ezzel én azt gondolom, bár nem akarom túldimenzionálni ennek a jelentőségét, de ezzel azt gondolom, hogy a magyar üzleti környezet is javulna. Ha pedig javul a magyar üzleti környezet, akkor a magyar gazdaság növekedési potenciálja is javulhat. Fordítva pedig az összefüggés ott áll fenn, hogyha a gazdaság növekedni tud, és hogyha egy prosperitás van a gazdaságban, ezt mutatják egyébként az adatok Közép- és Kelet-Európában, hogyha ez megtörténik, akkor az Európai Unióhoz való viszonyulás elmozdulását jelentheti pozitív irányba, és azt gondolom, hogy tehát így a kettő között, tehát a konvergencia, illetve az Európai Unióhoz való viszonyulás, illetve az euroszkepticizmus között elég szoros összefüggés áll fenn. A kettő az nehezen képzelhető el egymásnál. Köszönöm szépen, és akkor Petrához szól a következő kérdés. Magyarország és az Európai Unió viszonyát tekintve mit tehet az EU egy renitens tagállammal? Milyen szankciók, milyen eszközök állnak rendelkezésre? Köszönöm szépen a kérdést, és valóban engem az foglalkoztatott az utóbbi időben a leginkább, hogy mi történt a jogállamisággal az elmúlt 10 évben. Tegyen-e valamit az EU, ez a normatív kérdésem, mit tehet az EU a gyakorlatban, hogyha látjuk és látni fogjuk, hogy véleményem szerint elégtelen, amit ma az EU tehet, akkor mit tehessen a jövőben az Európai Unió egy ilyen, ahogy mondtam, renitens tagállammal szemben.
Én azt vélelmezem, hogy a csatlakozásunkon volt egy osztatlan lelkesedés, nem csupán egy gazdaságilag fejlett közösséghez való csatlakozás miatt, hanem a jogállamiság, a demokrácia, az emberi jogok értékeit megkérdőjelezhetetlenül tiszteletben tartó közösséghez való csatlakozás miatt is. Ez természetesen nem mindenki gondolta így, hogy ezek az elsődlegesen fontos értékek 1999-ből idézik. 99-ből származik az az idézet, amely szerint nem történik tragédia, ha nem valósul meg Magyarország csatlakozása, most sem vagyunk az unió tagjai, és mint látjuk, van élet az EU-n kívül is, nem erre készülünk. Azért sürgetjük az integrációt, mert az újabb lökést ad a gazdasági fejlődésnek idézett vége. Tehát volt, aki már akkor a gazdasági fejlődést tekintette elsődlegesen lényegi pontnak. Én azonban azt gondolom, hogy az eufóriába közrejátszott a határok megnyitása, vagy későbbi megnyitása, ezeknek reménye mellett az unió alapvető értékeinek tiszteletben tartása is. Az akkori alapszerződések és a jelenlegi Lisszaboni szerződés is rögzíti, hogy az Európai Unió olyan értékeken alapszik, mint a jogállamiság, a demokrácia, az emberi jogok, a kisebbségi jogok, az egyenlőség és a szabadság, és ezen kívül még számos más fontos értéket is felsorol a kvázi alkotmánya az Európai Uniónak, és szimbolikus jelentősége, hogy rögtön a szerződés elején szerepelnek ezek az értékek. Annak ellenére, hogy ez az idézett második cikk, amely az Európai Unió értékeit tartalmazza, egy vélelemre épít, méghozzá arra a vélelemre, hogy nem csak az Európai Unió, mint a nagyobb entitás tartja tiszteletben ezeket a jogokat, hanem maguk a tagállamok egyenként is tiszteletben tartják a jogokat és az elveket is. Nagyon hamar kiderült csatlakozásunkat követően, hogy ez nem így van, és nem csak Magyarországon nincs így, hanem más tagállamokban sem. Gondoljunk az osztrák példára, amikor egy szélsőséges párt került a kormányba, gondoljunk Olaszországra, a médiakoncentrációra, illetőleg a romák helyzetének kezelésére, gondoljunk Franciaországra, vagy Romániára, ahol egészen drámai módon csökkentették az alkotmánybíróság hatáskörét, és belpolitikai harcok áldozatává vált. Ez a jogállamiság szempontjából egyébként rendkívül fontos intézmény, vagy gondoljuk végezetül a magyar példára. Ezek az esetek nem olyan esetek, amelyek azt bizonyítanák, hogy egyes egyéni helyzetekben bizonyos az Európai Unió alapelveit megkérdőjelező események történtek. Ezek nem egyedi incidensek, hanem itt azt gondolom, hogy strukturális problémákkal nézünk szembe, és olyan strukturális problémákkal, amelyek a jogállamiság, demokrácia és emberi jogok triászát egyszerre érintik. Nagyon nagy hibának tartom azt, hogyha csak az egyik szempontból vizsgáljuk ezt a kérdést, például alapjogi szempontból, amit több Európai Uniós intézmény is megtett. Ezek nem egyéni alapjogsérelmek, nem is strukturális alapjogsérelmek. Elképzelhetünk egy olyan rendszert, ahol elvileg az alapjogokat tiszteletben tartják, de a jogállamiságnak más fundamentális elveit egyáltalán nem tartják tiszteletben, nincsen demokrácia, nincsenek szabad választások, stb. A demokrácia deficitként sem szabad ezt értékelni, hiszen tudjuk, hogy több tagállam éppen a többségi elvre hivatkozva csorbítja és építi le a jogállamiságot, vagy sérti meg tömegesen az emberi jogokat. Tehát ugyanígy azt gondolom, hogy demokrácia deficitként is kíváns definiálni ezt a kérdést. A jogállamiság, demokrácia és emberi jogok hármasát egy háromlábú székként lehet elképzelni. Ha bármelyik lábát kivesszük, akkor az egész összeomlik előbb vagy utóbb, tehát egységként kell kezelni ezeket az értékeket, elveket és alapjogokat. Felmerül azonban a kérdés, hogy ez a triász, ez milyen szinteken jelenik meg. Hiszen az Európai Unió színre lépés
lépésével egy tagállamban már nem csak tagállami belső szinten jelenik meg ez a három érték, hanem már egy emeltebb szinten az Európai Unió szintjén is ugyanezek a problémák felmerülnek, azzal megfűszerezve, hogy az Európai Unió maga is küzd persze a saját demokratikus deficitével, hogy hogyan védje az emberi jogokat, stb. Stb. De miért is védje, miért is avatkozzon be az Európai Unió egy tagállam belső ügyeibe? Ez nem teljesen evidens, és még az sem, hogy az Európai Unió egyáltalán beavatkozhat tisztán belső ügyekbe. Ez azért nem egyértelmű, mert a Lisszaboni Szerződés egyik bevezető cikkelye, a 4. cikk, 3. bekezdése azt is rögzíti, hogy a szuverenitást érintő kérdésekben nem avatkozhat be az Európai Unió, és akkor az a kérdés, hogy mi az, ami az elhangzottakból a szuverenitást érinti, mi az, ami nemzeti hatáskör, és mi az, ami Európai Uniós hatáskör. Miért védje tehát azon kívül, hogy az Európai Unió számára kedvesek a jogállamiság értékei, de miért védje ezen túl az Európai Unió a tagállamban, tagállami szinten is, adott esetben a nemzeti szuverenitásba beavatkozva ezeket az értékeket? Úgy gondolom, hogy amikor először is egy tagállam csatlakozik az Unióhoz, akkor van egy elvárás, és egy jogos elvárás, hogy az Unió igenis védje ezeket az értékeket. Mint az elején rögzítettem, én azt gondolom, hogy az Európai Unióval szembeni elvárásoknál nem csak a gazdasági megfontolások játszottak szerepet, hanem ezek is gondoljunk csak arra, hogy Magyarország nem csak az Európai Unióhoz csatlakozott akkor még a mostanihoz képest egy euforikus hangulatban, hanem elsőként ratifikálta Magyarország, illetve elsőként írta alá, hogy precíz legyek, az Európai Emberi Jogi Egyezményt is 1990. novemberében. Igazán van egy olyan elvárás az EU-val szemben, hogy védje a jogállamiságot, és hogyha minden más belső mechanizmus összedől, akkor mintegy az önvédő jogállam egyik eszközeként lépjen be az Európai Unió. Jó, tehát ez lenne az első indok arra, hogy miért avatkozzék be. A második indok az egy kicsit jogásziasabb indok ennél. Az Európai Unió uniós jog egyik alaptétele az uniós jog elsőbbségének az elve. Az uniós jog elsőbbségének az elvét számos nemzeti alkotmánybíróság nem fogadja el, és itt a Német Szövetségi Alkotmánybíróság a legismertebb vagy hírhettebb, arra hivatkozással, hogy az Unió a mai napig nem védi megfelelően az alapjogokat. És ezért, amennyiben az alapjogokat a német alaptörvény alkotmány jobban védi egy adott helyzetben, mint az uniós jog, akkor a német jog elsőbségét fogja elismerni a német alkotmánybíróság. Na most ez fatális következményekkel bír az uniós jogra nézve, mert hogyha elveszünk az uniós jog szupremáciájának elsőbségének elvét, akkor bármelyik tagállam joga felülírhatja az Európai Uniós jogot, és ez az Európai Uniós jog vége. Tehát ameddig nem védjük megfelelően uniós szinten az emberi jogokat, addig az Európai Uniós jog, mint olyan, is veszélyben van. És akkor még egy elvet ide be kell hívnom, nagyon sok uniós jogszabály a közös piac területén, de akár a büntetőjogi területen is a kölcsönös elismerés elvére épül. Nem kell harmonizálni a jogszabályokat, nem kell pont ugyanúgy kinézni egy angol büntetőeljárásnak, mint egy magyarnak. Mert van egy vélelem, és ez megint csak egy vélelem, egy megdönthető vélelem, hogy minden tagállam tiszteletben tartja az emberi jogokat, az eljárási garanciákat, minden uniós állam, jogállam, és hogyha mondjuk Magyarországon hoznak büntetőeljárásban egy döntést a terhet, mondjuk a vádlott távollétében, akkor az ugyan elképzelhetetlen Anglia, vagy a vádlottak távollétében elítélik, de vannak olyan egyéb mechanizmusok, amelyekbe beágyazódik az a szabály, hogy valakit távollétében is el lehet ítélni, és egyéb jogállami és büntetőeljárási garanciák védeni fogják a vádlottat, tehát nem lesz igazságtalan az az ítélet, amelyet a vádlott távollétében hoztak. Tehát egy angol bíróságnak is el kell ismerni a magyar ítéletet, annak ellenére, hogy egy angol bíró el sem tudja képzelni, hogy valakit nem lehet keresztkérdezni, mert nincs ott a helyszínen. Tehát a
kölcsönös elismerés elve csak akkor működik, hogyha igaz az a vélelem, hogy az emberi jogokat, eljárási garanciákat mindenhol ugyanúgy tiszteletben tartják. Hogyha nem, akkor a kölcsönös elismerés elve nem működik, és még egy indok, amiért az egész Európai Uniós jog nem fog működni. És akkor van egy harmadik indokom arra, hogy az Európai Unió igenis védje a tagállamot a saját magától, vagy saját maga vezetőitől, abban az esetben, hogy ők megpróbálnak letérni a jogállamiság útjáról, és ez pedig a jogállamiság exportja. Tehát harmadik országok felé rendkívül aktív az Európai Unió, megpróbálja exportálni ezeket a gondolatokat és elveket, és ez egész képmutatásnak tűnik, hogyha befelé nem tudja őket garantálni. Mi áll most az Európai Unió rendelkezésére? Erről talán majd részletesen mások fognak szólni. Én azt gondolom röviden, hogy alapvetően puha mechanizmusok állnak az Európai Unió rendelkezésére akkor, amikor egy a jogállamiság útjáról letérő tagállamot kellene szankcionálnia. Vannak mindenféle monitoring, értékelő mechanizmusok, ezek gyakorlatilag szankció nélküli mechanizmusok, ez az egyik hibájuk, a másik, hogy nem vonatkoznak mindenkire, vannak olyan monitoring mechanizmusok, amelyek például csak Romániára és Bulgáriára vonatkoznak, a többi tagállamra nem, vagy pedig nagyon szűken tárgyi hatályokat tekintve, tehát csak a korrupciót vizsgálják, de egyéb jogállamiságot érintő kérdéseket nem. Tehát ami marad, és ami kikényszeríthető jogi szankcióval marad, az nem más, mint a 7. cikk, amit ugye soha nem alkalmaztak a tagállamok a gyakorlatban, és a kötelezettségszegési eljárások. Ennek azonban van egy nagyon komoly hátulütője ezeknek az eljárásoknak, valamilyen Európai Uniós elemnek kell lenni az ügyben ahhoz, hogy az Európai Bíróság el tudjon járni. És hogyha ez nincs, akkor csak nagyon komoly nehézségek árán tud eljárást indítani egy, mit is mondtál, renitens állammal szemben az Európai Unió. Ez nagyon szépen látszik a magyar példán. A magyar példában azt láttuk, hogy történtek bizonyos törekvések arra, és nagyon komoly törekvések arra, hogy a bíróságot megreformálják. Volt egy vélelem az Európai Unió oldalán, hogy a bíróság függetlensége csorbul, azonban mivel semmi nem szól az alapszerződések és a másodlagos jogforrásokon a bíróság függetlenségéről, de ez csak a demokrácia, jogállamiság alá tudnánk betenni ezt a bíróság függetlenségét csorbító szabályozáshalmaz. Ezért az Európai Bíróság, az Európai Bizottság a bíróság előtt nem a függetlenség, a bírói függetlenség csorbulása miatt kezdeményezett eljárást, hanem azért, mert a bírákat, az idősebb bírákat, akiket kényszernyugdíjra küldtek, állítólagosan egy életkori diszkrimináció érte. Teljesen hibás a problémafelvetés. Ez nem az egyéni bíró egyéni diszkriminációs problémája, hogy őt diszkriminálták azzal a 62 évessel szemben, aki kovács, és őt nem rúgták ki. Ugye? Hanem ez egy bírói függetlenségi probléma. Most a kérdésfeltevési jogban nagyon fontos az fél győzelem, vagy 100% győzelem ebben a helyzetben, hogy hogyan teszi fel az ember a kérdést, és az Európai Bizottság úgy tette fel a kérdést, hogy az éppen a beperelt félnek, nevezetesen Magyarországnak legyen kedvező, hiszen Magyarország akkor joggal mondhat, hogy ja, hogyha ez egy koralapú diszkrimináció, akkor majd fizetek kompenzációt, és akkor megszűnik az egyéni jogsérelem. Vagy majd eldönteni, hogy inkább elfogadja a kompenzációt, vagy pedig tovább küzd a jogaiért azért, hogy még 1 vagy 2 évig visszakerüljön a bíróság. És mit mondtak a bírák, akik gazdaságilag racionális lények, csak úgy, mint mindenki más, hogy ja, hát, hogyha ennyi pénzt kapok azért, hogy otthon maradjak és ne tegyek semmit, akkor természetesen otthon fogok maradni. És megoldódott az ügy. És az Európai Unió ezt a saját sikerének könyvelte el. Én azt gondolom, hogy ez egy teljes kudarc. Ez egy teljes kudarc, hibásan definiálták a kérdést, hibást választottunk, és az igazi problémával, a bírói függetlenséggel senki nem foglalkozott. Ehhez képest, hogy előrelépést jelent az adatvédelmi parlamenti biztosnak, az
az adatvédelmi ombudsman mandátumának a megszűnése, ahol kimondta a bizottság, hogy ez nem Jóri András személyes munkaügyi pere, ahol őt személyesen valamilyen hátrány érte, hanem ez minden magyar állampolgár jogának a csorbulása, hogy az adatvédelmi jogának megsértése esetén nem fordulhat most már a korábbi adatvédelmi ombudsmanhoz, és annak mandátuma idő előtt lejárt. Ez az adatvédelmi ombudsman függetlenségének csorbulása, ami minden magyarnak a probléma. Így már azt gondolom, hogy helyesen definiált az Európai Unió problémát, de azért tudta helyesen definiálni, mert volt egy konkrét joganyag, az adatvédelmi irányelv, ami előírta, hogy legyen egy független adatvédelmi biztos. Ugye a bíráknál nem volt ilyen joganyag, ami ezt előírta, hanem ezért nem tudott mit csinálni az Európai Unió. Tehát azt látjuk, hogy a mechanizmusok azok, amelyek jelenleg rendelkezésre állnak, azok vagy nem működnek, vagy nem használják őket a tagállamok. Ezért módosítani szükséges, és néhányan azt gondoljuk, hogy módosítani szükséges a szankciós mechanizmusokat. Ez történhet vagy a Lisszaboni szerződés módosításával, vagy pedig a Lisszaboni szerződés módosítása nélkül. A Lisszaboni szerződés módosítása nélkül idén márciusban éppen a magyar és a román esetekre válaszként módosították azt, hogy az Európai Bizottság hogyan tud eljárni egy renitens tagállammal szemben, de hogyha megnézzük, ez továbbra is rendkívül puha mechanizmus, itt a bizottság értékel, ajánl, és az ajánlását nyomon követi. És végső soron mi történik, hogyha a nyomonkövetésnek az az eredménye, hogy nem felel meg egy tagállam a bizottság ajánlásának, akkor megint csak a 7. cikk jön be, az a 7. cikk, amit egyébként nem alkalmaznak. Tehát azt gondolom, és erre van nagyon sok jó ötletem, de most azt hiszem, hogy nincs időm elmondani, de talán majd egy másik körben, hogy szerződésmódosításra ugyanakkor milyen komoly változásokat lehet hozni annak érdekében, hogy ez a kopenhágai dilemma, ahogyan nevezzük, a jogállamisággal kapcsolatban megszűnjön, és ugyanolyan őre legyen az Unió a jogállamiságnak befelé, mint kifelé. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen, és mivel részesen folyt, most először is megkérdezném a hallgatóságot, hogy valakinek van-e a kerekasztal beszélgetés résztvevőihez kérdése, mert akkor most föltehetném. Mi a baj Franciaországgal? Ez azért a felszólalásban arról volt szó, hogy gondoljuk csak Franciaországgal, Romániára. Mi a baj Franciaországgal? Jó, röviden, tehát annyi, hogy Franciaországgal és Olaszországgal is kapcsolatos felmerült probléma az az, hogy uniós polgárok, akik egyébként roma származásúak, azoknak a szabad mozgáshoz való jogát hogyan értékelte, hogyan kívánta befolyásolni ez a két ország, ennek a két országnak a vezetői, ami tetéződött még Olaszországban, Ponticelliben, roma uniós polgárok és harmadik országbeli polgárok kényszerregisztrációjával és roma adatbázisok létrehozásával és kényszerelő lenyomatvételével. Szabad reagálnom rá? Szóval az önelvadásában nagyon világosan kiderült, hogy az unió jogelvei azok egy bizonyos országban és bizonyos helyzetben jöttek létre. Ha ehhez képest új helyzet áll be, az unió nehézségben van, és ez érvényes az unió egyes államokra is. Tehát nem lehet egy teljesen új helyzettel kapcsolatos reakciót úgy tekinteni, mint hogyha az a szokásos, hogy mondjam, ügymenetnek a jogelvei alá tartozik. Nem kétséges, hogy senki sem számított egy ilyen mértékű belső migrációra, mint amit a kelet-közép-európai tagoknak a csatlakozása kiváltott. És ez kétségkívül felveti azt a kérdést, hogy hol kellene az uniónak a szabályrendszerén változtatni ahhoz, hogy ne történjen,
hogy az egyes országok polgárai ne érezzék azt, hogy az unió következtében ők teljesen tehetetlenek valami olyan nagy társadalmi mozgással szemben, amire addig nem számítottak. Ez egy új helyzet. Éppen az ön fejtegetése alapján ezt el kell ismerni, hogy ez egy új helyzet. Szóval, ha vannak abszolút új helyzetek, akkor abszolút újonnan kellene bizonyos jogelvek alkalmazását. Köszönöm szépen, szerintem ebben a szempontból sokkal erősebb persze az olasz példa, ahol szükségállapotot hirdettek ki, pusztán arra hivatkozva, hogy egy bizonyos területen túlságosan nagy a romák száma. Számomra ez elfogadhatatlan, ez nem csak az Európai Unióban történik meg, hogy van migráció és nagy számmal képviseltetik magukat roma polgárok, akármilyen és legyen az állampolgárság, hanem például Kanadával kapcsolatban is, de fel nem merült, hogy ilyen kijelentések elhangoznak. Én azt gondolom, hogy ezek a jogállamiság, a demokrácia, az emberi jogokkal össze nem egyeztethetők, ráadásul mondjuk adatvédelmi szempontból semmi okát nem tudták annak mondani, annak adni, hogy roma adatbázisokat létrehozzanak, amiben csak is kizárólag roma migránsok adatai szerepelnek, mondom, biometrikus adatokat is ideértve. Tehát én azt gondolom, hogy itt igenis túlléptek ezek a tagállamok egy olyan szintet, ami még beleférne az emberi jogok védelmébe. Nagyon érdekes a probléma felvetés, ugyanis bármint furcsa, de valamilyen formában eljutunk. Szerintem nem működik a mikrofon. Tehát valamilyen formában sajnos ezt a gondolatmenetet folytatva el tudunk jutni a Magyar Jobbik programjához. Ugye a Jobbik egyebek között, és nem csak a Jobbik teljesen, más pártok esetében is előfordul bizonyos fokig, a tőke szabad áramlásának a korlátozását akarja elérni az Európai Unióban. Ugye a multiellenességre, a magyar termőföld védelmére és hasonlókra hivatkozva ne jöjjön ide a nyugati tőke, mert az minket csak kizsákmányol. Na most vissza kell emlékeznünk arra, hogy a csatlakozási tárgyalások során, ami ugye annak 10 tagállam, a 15-ök és a 10 között volt, tehát nem egy kis pályás dolog volt, a tőke szabad áramlása és a munkaerő szabad áramlása, és tulajdonképpen a 4 alapszabadság együttes kezelése, az együtt történt. Tehát volt egy ilyen, mondjuk kicsit durván fogalmazva, egy ilyen deal nyugat és kelet között, hogy ti elfogadjátok azt, hogy mi volt, mondta a nyugat, vagy a keletiek azt mondták, hogy ti elfogadjátok, hogy a mi emberek szabadon költözhetnek hozzátok, vállalnak a munkát, és a nyugatiak meg azt mondják, ti pedig elfogadjátok, hogy ide, hogy a nyugati tőke szabadon áramolhat keletre. Tehát abban a percben, amikor Nyugat-Európában erősen megjelennek ezek a hangok, amelyek a keleti, az új tagállamokon való beáramlást akadályozni próbálják, ez azon nyomban jogalapot fog adni arra, hogy keleten a tőke beáramlást korlátozzák erősen, vagyis elkezdődik az Európai Unió alapjának a szétbontása, a 4 alapszabadságnak a szétbontása. Nyilvánvaló, hogy lehet itt kisebb kozmetikai beavatkozásokat tenni, de például csak azt mondom, hogy mondjuk, amit David Cameron most meghirdet, hogy az új tagállamokból, mondjuk nem tudom, hogy mit ért új tagállamokon, a meglévő új tagállamokat, vagy pedig akik majd ezután jönnek be az Európai Unióba, hogy csak akkor kaphassák meg a szabad munkaerő áramlás jogát, hogyha a GDP eléri az uniós átlag bizonyos szintjét. Én azt gondolom, hogy ez egy mérhetetlenül veszélyes követelés ilyen szempontból, pont azoknál az okoknál fogva, amit én az előbb mondtam. Tehát ez a dezintegrációnak a forgatókönyve Európában. Én azt gondolom, hogy ez senkire nem lehet cél. Köszönjük, György, és láttam, hogy egy másik kérdezés. Kapcsolódó? Én ebből megjegyzéseket is lehetne gondolom. Én három megjegyzést szeretnék tenni. Az egyik az, hogy picit ad a benyomás az embernek, hogy az euró a kritikát is szkepszisnek tekintik esetenként.
Tehát a felmérésekben, mint hogyha kevés lenne a kategória. Tehát itt az euró-optimista, euró-realista, euró-pessimista, euró-kritikus, euró-elutasító, euró-barát, mit tudom én, hányfélét lehet felhozni. És mindegyik az a 3-4 kategória, amit általában a felmérések használnak, nem fedezi le az Európai Unióhoz való viszonynak a sokrétűségét, amelynek a többsége kritikus, de nem elvető. A másik pedig, ugye a legjobb felmérések a 2-3 nappal ezelőtt jelent meg a Pew Research-nek és az Eurobarométernek egy felmérés, amelyik egy domináns emelkedést mutat az Európai Unió elfogadottságában tavaly óta. 46-ról 53%-ra 10 felmért országból, és ebből csak egyben csökkent Olaszországban, az összes többiben növekedett. Miközben tényleg igaz, hogy 2/3 ezeknek az Európai Uniót támogató, elfogadó és igenlő véleményeknek nagyon kritikus bizonyos aspektusokban szemben. De kérdést tegyük, mert nagyon fontos. Ezért kérdeztem, hogy lehet megjegyzésben. Na most a második megjegyzés az, hogy ilyen a hegyezés egy kicsit kapcsolódva, mint hogyha te ellátottad volna Orbán Viktort és a Fidesz. Mint hogyha Orbán Viktor kicsit kiemelte. Én erre szeretnék ráerősíteni, és életveszélyes a Fideszt egy egységes konglomerátumnak tekinteni. Fideszben komoly viták vannak európai ügyekben is, ha csak megnézzük, hogy mit mond Martonyi János, vagy mit mond Matolcsi bankigazgató, ég és föld, a külügyminisztérium hivatalos dokumentumai például a politikai egységesülést is támogatják. Míg például ugye a más nyilatkozatok nem. Tehát itt van egyfajta vita, és ezt a hullámzást, amiről beszéltél, gyakorlatilag ez okozza. Tehát egy kicsit az összemosástól. Köszönjük szépen. Kinek van még kérdése? Van-e még kérdése? Thank you. Pavel Antonov, the Open Space Research Center in the UK, Blue Link Information Network Bulgaria. A question on the Euroscepticism issue. I'm no fan of conspiracy theories myself, but in the light, you mentioned the Ukraine crisis as an item of interest, and in the light of Mr. Orban's deal with Putin on the nuclear power plant and Hungary's position on the South Stream, would you see a certain element of foreign influence on the developments of Euroscepticism in Hungary, like Russian economic interest or other foreign economic interest? Thank you. Több minden fölmerült, nagyon gyors próbálok lenni. Mi úgy próbáltuk meg a kategóriarendszert a perckutatásnál is felállítani, hogy mondjuk a 10-es az abszolút föderalista gondolkodásmód, de valóban ettől még egy erőteljesen föderalista álláspontról is lehet bírálni a létező Európai Uniót. Ha figyeljük a mostani spitzenkandidátok vitáit, akkor Verhofstadt kifejezetten változás sürget az Európai Unióban, és bírálja mondjuk a válság kezelésének a módját. Tehát azt hiszem, hogy az elnevezések lehet, hogy ilyen szempontból akár félrevezetőek is lehetnek, bár szerintem abból a logikából nézve, hogy ki mennyire elutasító és ki mennyire támogató, van relevanciája, de a kritikát, mint olyat, azt nem gondoltuk úgy, hogy mars az euroszkeptikusokhoz alapon el lehet intézni, hanem legkülönbözőbb irányból értelmezhetők az unió megújítására szolgáló kritikák, mások, mint az euroszkeptikus kritikák nyilvánvalóan. Na most az a probléma, hogy az euroszkepticizmus Magyarországon összefügghet-e, ha jól értettem, Orbán Viktor újabb oroszbarát politikai fordulatával. Egyelőre ennek azt hiszem, hogy kevés a jele, mert mintha Magyarországon ellentétben Lengyelországgal az ukrán kérdés, az orosz probléma nem váltott volna ki akkora érzelmi hullámokat a közvéleményben legalábbis, mint máshol, de ez változhat.
Tehát amint egy kicsit a széles közvélemény jobban átérzi a helyzetet, még a Krím is nagyon messze van, de ha egy kicsit közelebb történnek a dolgok, akkor az egész probléma bekerülhet talán élesebben a köztudatba, hogy ehhez egyáltalán valami közünk van. De azt nem hiszem, hogy azok a folyamatok, amiket itt több oldalról próbáltunk elemezni, ezeket mondjuk az orosz válság alakítaná át jelentősen. És egy fél mondat akkor a Fideszen belüli helyzetről. Én azt hiszem, hogy a külügyminisztérium, vagy akár az európai parlamenti fideszes képviselők más vonalat vittek az elmúlt években. Ez tagadhatatlan, ezt mi is kimutattuk az elemzésünkben. Ugyanakkor nem szabad elfelejteni, hogy egy ennyire centralizált pártban, politikai szervezetben az igazi döntést úgy tűnik, hogy egy személyben hozza meg Orbán Viktor, és a többiek követő, kármentő, magyarázó és kicsit szofisztikáltabb álláspontja végül is a politikai döntéseket úgy tűnik, hogy kevésbé tudja befolyásolni, de ez már kremlinológia és fideszológia, ez már egy másik magamhoz ragadva szót tennék egy megjegyzést, pontosan arra reagálva, hogy ezek összefüggnek ezek a dolgok, amit Jóska mondott, hogy a polarizálódás, az EU szkepticizmusa, az EU attitűddel kapcsolatban Magyarországon, hogy tapasztalatok szerint a magyarországi értelmiségnek egy része azért is hajlamos ma már arra, hogy legalábbis erősen EU-kritikus álláspontot foglalja le, pontosan azért, amit Petra elemzett, mert az EU nem tudta megvédeni Magyarországot a jogállamiság és a demokrácia rombolásától. Tehát, hogyha mondjuk ránk telepszik egy hatalom, amelyiket demokratikusan választottak meg, de aztán elindul a demokrácia lebontása irányába, akkor valamiféle külső támogatás is kell ahhoz, hogy belülről ezt a folyamatot meg lehessen állítani, és ezt a támogatást nem nagyon kapta meg, nagyon sokan úgy érzik a magyar képzettebb és az elmúlt értő magyarok körében kívülről. Tehát ilyen értelemben valóban van, gondolom, konstruktív EU-kritika Magyarországon, amelyik azt mondja, hogy ezen az úton a jogállami mechanizmus szankciórendszerének útján valami formában előre kell menni. Ehhez mondani. Nevezetesen azt, hogy azt gondolom, hogy az elmúlt 10 év egyik nagy tanulsága az az, hogy a magyar társadalomnak tulajdonképpen nem sikerült interiorizálni, ahogy ezt a szép idegen kifejezést mondjam, az Európai Uniót. Tehát az Európai Unió Magyarországon még mindig egy külső entitásként van jelen. Ez tulajdonképpen ugyanúgy igaz az elitre, és ugyanúgy igaz a közvéleményre. Csak még ugye a politikai paletta jobb oldalán ez inkább úgy jelenik meg, mint hogy az Európai Unió az valamiféle rossz, vagy legalábbis ambivalens dolog, addig a politikai paletta bal oldalán inkább úgy jelenik meg, mint valamiféle fegyelmező erő. És ennek sok alapja van, tehát azt gondolom, hogy ez logikus, hogy így jelenik meg, mert például, hogy egy elég kézenfekvő dolgot mondjak, ugye Magyarország egyszer biztos, de valószínűleg inkább kétszer csődbe ment volna az elmúlt 10 évben, hogyha nem tagja az Európai Uniónak. Tehát van egy ilyen szerep. Mégis azt gondolom, hogy azért azt érdemes megjegyezni, hogy 10 év után sem sikerült eljutnunk oda, hogy tulajdonképpen az Európai Unió mi magunk is vagyunk. Tehát, hogy ez nem egy külső entitás, hanem mi benne vagyunk abban az entitásban, amelyet így vagy úgy, de alakítani is tudunk. Időnk lejárt, a beszélgetés résztvevőinek nagyon köszönöm a gondolataikat, önöknek pedig, hogy meghallgattak bennünket.